Ma az ügy- és ügyfélkezelő programunk alapjait mutatom be. A rendszer sokféle bejövő információt kezel. Érkeznek megkeresések telefonon keresztül, e-mailben, fogad faxokat, valamint érkeznek dokumentumok, számlák is, amelyeket beszkennelés után szintén a rendszer kezel tovább elektronikusan. Képes akár külső rendszerekkel való kapcsolattartásra is, összeköthető például pénzügyi vagy készletnyilvántartó rendszerekkel. A beérkezett információt ezután rendszerezi aszerint, hogy azok kiknek szólnak. Ezt úgy képzelhetjük el, mint egy szekrényt, amiben minden részleg számára van polc, a rendszer pedig ezekre helyezi el a beérkezett megkeresést, visszajelzést vagy akár számlát, így mindenki a számára fontos információval találkozik. A rendszer minden eleméről, működéséről részletes statisztikákkal tud szolgálni. Kaphatunk kimutatást arról, hogy például melyik üggyel vagy melyik céggel ki mennyit foglalkozott az elmúlt időszakban, melyik eszközzel volt a legtöbb probléma, mennyi időbe kerül átlagosan egy-egy megrendelés teljesítése. Nézzük meg a működését a gyakorlatban egy mintavéldán keresztül. Az online felületre a saját nevünkkel és jelszavunkkal tudunk belépni. Belépés után a saját kezdőlapunkra érkezünk. A kezdőlap személyre szabható, nálam 2 dobozra van osztva. Az első dobozban láthatjuk a saját ügyeinket. Ezek azok az ügyek, amikkel foglalkoznunk kell. Lejjebb a gazdátlan ügyek listája következik. Itt azokat a megkereséseket látjuk, amiket a rendszer fogadott, és még nincs gazdája, azaz ügyintézője. Csak azokat a megkereséseket látjuk, amik egy számunkra érdekes polcra érkeztek. Nézzük meg, hogyan születik egy új ügy. A weboldalunkon a Sales kezdetű e-mail címünk szerepel, ide várjuk a megkereséseket. A leendő ügyfél tehát erre a címre ír egy levelet. Leírja benne az igényeit, majd elküldi. Visszatérve a főoldalamra frissítem, és látom, hogy a beérkező levél alapján a rendszer nyitott egy ügyet az értékesítés polcon. A gazdátlanok között van, hiszen itt bármelyik értékesítő elkezdheti intézni. Értékesítő vagyok, megnyitom. Az ügybe lépve felül láthatjuk az ügy fejlécét. Hasonlít egy levélnek a fejlécére annyiban, hogy itt is láthatjuk a feladót, hogy mikor érkezett a levél, azaz mikor vette fel a rendszer az ügyet. Láthatjuk, hogy az értékesítés polcánban nincs még tulajdonosa és határideje sem. A rendszerben az ügyek időrendben alulról felfelé listázódnak, tehát legalul találjuk az ügyet nyitó levelet és annak adatait, azaz, hogy ki, mikor küldte, stb. Mindig az ügy tetején, közvetlenül a fejléce alatt helyezkedik el a jegyzet rész. Ez alapból az ügyet nyitó levelet tartalmazza, de alapvetően arra használható, hogy az üggyel kapcsolatos jegyzeteinket ideírjuk. Így az ügy tetején, a fejléc alatt, ezt mindig megtaláljuk. Az ügy tetején érhetjük el a leggyakrabban használt műveletek linkjeit. Látom, hogy ez az ügy rám tartozik, így átveszem magamra. Látható, hogy a tulajdonosa mostantól én vagyok. A nyitó oldalra visszatérve látható, hogy az ügy már nem a gazdátlanok között van, hanem a sajátjaink között. Megfigyelhetjük, hogy az ügyeim prioritás szerint vannak rendezve, amit színekkel is jelez a lista. Természetesen a saját ügyek dobozát is testre szabhatjuk a módosítás gombbal aszerint, hogy milyen adatokat szeretnénk látni az ügyeinkről, és hogy melyek szerint legyenek rendezve az ügyek. De ezeket a módosításokat részletesen most nem tárgyaljuk. A beérkezett ajánlatkérés még alapprioritáson van, és határideje sincs. Ideje, hogy ezeket is beállítsuk. Az ügyet megnyitva kiválasztom az időpontokat, és beállítom a határidőt a levélben kért május 11-re. Elmentem a változtatást, és látszik, hogy a határidő módosult. A normál nézetben is látszik a beállított határidő. Mivel a tárgy sem eléggé beszédes, azt is módosítom egy kevésbé általánosra, hogy első pillantásra tudjam, miről szól az ügy. Ezt az alapadatoknál tudom megtenni. Beírom az új tárgyat, mentem a változtatást, és láthatjuk az ügy új tárgyát. Válaszoljunk most az ügyfélnek. Ezt úgy tehetem meg, hogy kikeresem az ő levelét, amire válaszolok, és egy nyilvános, azaz külső fél számára is látható hozzászólást írok az ügyből az ügyfélnek. Fontos tudni, hogy a rendszerben engedélyt adhatunk az ügyfeleknek, hogy az általuk indított ügyeket nyomon követhessék úgy, hogy kapnak saját felhasználónevet, amivel belépve kizárólag az általuk indított ügyeket láthatják, azokban is csak azt, amit mi nyilvánosnak szánunk. A belsőbb információkat egymás között az ügyekben belsőként szokás küldeni. Ezt az ügyfél nem látja. Rákattintok tehát a nyilvános hozzászólás linkjére. A rendszer automatikusan felajánlja a kollégáink címét, így, ha nekik szeretnénk írni, csak be kell jelölni őket. Ezen kívül a hozzászólás címzetjéül bepipálhatjuk a válasz mindenkinek lehetőséget.
Ez az opció arra jó, hogy a rendszer megnézi, hogy annak levélnek, amire válaszolunk, kik voltak a címzettjei és feladója, vagy mindegyiket beteszi a levelünk címzettjének. Láthatjuk, hogy kijelölte nekünk a beküldő mail címét. A fejlécben közben láthatjuk, hogy a rendszer számolja az időt, amit az üggyel töltünk. Ha közben mással foglalkoznánk és nem szeretnénk, ha az azzal töltött időt is az ügyünkbe számolna a rendszer, a számlálóra kattintva szüneteltethetjük a számolást. Később újra a számlálóra kattintva megint elindíthatjuk azt. Visszatérve a szövegmezőhöz, megírom az ügyfélnek a válaszomat, majd a levélküldése gombra kattintok. A rendszer az üzenetet rögzítette az ügybe, a levelet pedig elküldte az ügyfélnek. Az ügy aljára tekerve, emlékezzünk, időrendben alulról felfelé látjuk a történéseket, azt látjuk, hogy legalul az ügyfél levelével kezdődött, felette pedig a saját válaszlevelünk látszik. Az is látszik, hogy a levél megírása valójában 2 percig tartott, a rendszer pedig bejegyzi a sikeres levélküldés tényét is. Az ügyfélhez megérkezett a levelünk. Figyeljük meg, hogy a levél tárgyába a rendszerünk elhelyezte a létrejött ügy számát. Ez azért hasznos, mert egyrészt az ügyfél később bármikor egyértelműen hivatkozni tud felénk az ügyre, másrészt, ha erre a levélre ő válaszol, a rendszer automatikusan befűzi a levelét az érintett ügybe. Az ügyfél most válaszol a legutóbbi levelünkre, és csatol egy fájlt. Az ügyünket megnyitva a mi válaszunk felett, megjelenik az ügyfél újabb levele. Nem új ügyet nyitott belőle a rendszer, hanem az aktuális ügyhöz fűzte hozzá. A levélben küldött mellékletet az üzenet alján találjuk meg. A linkjéről meg is tudom nyitni a képet. Ha egy ügyben sok a hozzászólás és esetleg sok melléklet is van, az egyszerűbb visszakereshetőség miatt a fejlécben is megtekinthetjük az összes csatolmányt. Láthatjuk, hogy melyiket, mikor, ki küldte és mekkora mérete. Sorba is rendezhető a lista ezek alapján. A mellékleteknek színeket is adhatunk, ha tovább szeretnénk őket csoportosítani, vagy az X-el levehetjük róluk a színt. Az ügyben a következő lépés az, hogy átadom a tervező kollégámnak a kapott információkkal az ügyet. Erdős Dávid kollégám a kivitelező részlegen dolgozik, őt állítom be új tulajdonosnak. Az ügy nullás prioritását is megemelem 90-re, 100 a maximum, hogy tudja, ezt az ügyet már ma el kell kezdenie, ha időben készen akarunk lenni. Megírom a levelet, és rákattintok a levélküldése gombra. A rendszer figyelmeztet, hogy az üzenetemnek nem adtam meg címzettet, de ebben az esetben ez rendben van, mert Cseles Péter sajátjai között fog megjelenni ez az ügy, tetején az üzenetemmel, így nem kell neki erről még külön egy e-mail is. Rákattintok tehát az OK-ra, és látjuk, hogy változott az ügy prioritása és tulajdonosa. A kezdőlapomra visszatérve látható, hogy a Mortenplex irodaház ügye már nincs a sajátjaink között. Az ügyet innentől Dávid kollégám intézi, az ő kezdőlapjára került. Pár nap elteltével kíváncsiak vagyunk, hogy vajon hol tarthat most az ügy. A leggyorsabban a jobb felső sarokban levő gyorskeresővel találhatjuk meg. Beírunk egy részletet az ügy tárgyából, és ez alapján a rendszer meg is találja azt. Láthatjuk, hogy most éppen Lőke Jánoson van az ügy, már a pénzügypolcán, és épp 3 perce történt az utolsó változás benne. Megnyitjuk az ügyet, és megkeressük, hogy a mi hozzászólásunk óta mi történt benne. Láthatjuk, hogy Erdős Dávid kollega 24 percet töltött a tervezéssel, majd csatolt egy táblázatban a végeredményt. A példa rövidsége kedvéért most leegyszerűsítettem az ügyet, így a tervezés után rögtön a kivitelezéshez került az ügy, a beüzemelés után pedig most a pénzügynél van, számlázásra vár. Újabb idő elteltével megint rákeresünk az ügyre, de már nem találjuk. Azért lehet ez, mert az ügyet valószínűleg már megoldották, lezárták. Ilyenkor használjuk a pluszos gyorskeresőt, ami a zárt ügyek között is keres. Meg is találjuk az ügyet, és látjuk, hogy az ügy megoldva. Ha megnyitjuk, látjuk, hogy az utolsó események azok, hogy Török Ákos kivitelező megírta, hogy a beüzemelés megtörtént, Lőke János pénzügyes pedig kiszámlázta, majd a beérkezett összeg után zárta az ügyet. Az ügy tetejére görgetve a fejlécben láthatjuk az ügy adatai között, hogy a státusza megoldva. Látjuk még azt is, hogy összesen 36 perc munkaidőt töltöttek a kollégák az üggyel. Ne feledjük, ez csak egy példaügy, a valóságban egy ilyen projekt nyilván több időt venne igénybe. Az időpontoknál láthatjuk az ügy keletkezési időpontját, azaz, hogy mikor érkezett be az ügyet indító levél, mikor osztottuk ki egy munkatársra, mikor kezdtük el vele a tényleges munkát.
látszik az utolsó kapcsolat időpontja is, ami azt mutatja meg, hogy mikor küldtünk az ügyből a megrendelőnek levelet. Látjuk a határidőt is, ezt most a példa kedvéért a többi időponthoz igazítottam, azt, hogy mikor zártuk le az ügyet, és végül, hogy mikor volt az ügyben a legutolsó bármilyen változtatás. Ez utóbbi éppen annak a műveletnek az időpontja, amivel átállítottam a határidőt. Ebből is látszik, hogy a rendszer minden apró mozzanatot rögzít, ami egy üggyel történik. Ha felül átváltunk az ügy részletes nézetére, láthatjuk, hogy a példa kedvéért mikor állítgattam, én magam, mit és mire. Ez tehát egy példaügy teljes élete a megkereséstől a számla kifizetéséig. Láthattuk, hogy az ügyek gyorsan visszakereshetőek, akár azok lezárása után is, és azokban minden egyes történés időrendben jól követhető. A rendszer képességei természetesen az itt bemutatottakon jóval túlmutatnak, ebben a videóban csak egy bepillantást nyerhettünk a vele való mindennapi munkába.